Sziasztok, Gulyás András vagyok. Koronavírus járvány idején, amikor filóznak azon az emberek, hogy mi lesz a folytatás, legnagyobb kérdés, hogy meddig tart, mik lesznek a hatásai, következményei, a gazdasági hatásai biztosan, hogy ideiglenesen megnől a munkanélküliség, ezen is túl leszünk, mert utána meghirdetik a nagy munkahelyteremtési akciótervet, tehát fellendül a gazdaság, és fizetések is sajnos lejjebb fognak menni. Az emberek még a közép összegért is, közepes összegért is elvállalják maga munkákat, amiket most 400 ezerért megcsinálnak, ezt meg fogják csinálni 200 ezerért is. Hogy dolgozhassanak, tegyenek úgymond a békéért. Ezt gondoljunk bele, hogy volt történelemben a II. Világháború után, és kialakult a szocializmus, a társadalmi összefogás, tehát mindig a problémák után kialakul egy ilyen szociális, közösségi helyzet, ilyen kommunizmus, amikor ez már minden helyre van téve, gazdaságilag, pozíciók már be vannak lőve, akkor jön az elkényelmesedés, a kapitalizmus, utána már csak a fogyasztás, a fogyasztás, a fogyasztás, és az emberek elpuhulnak, tunyák lesznek. Hát ez így van a történelemben, ez törvényszerű. És utána megint jön a probléma, a baj, beüt a krach, a gazdasági válság. A most az 1929-es évtől kezdődő, ezt hasonlítják, ugye Amerikában, nagy szesztilalom idején, akkor kihirdették a New Deal-t, az új irányt, helyrehozták a világgazdaságot mentőcsomagokkal, ugyanaz történik most is. Óriási pénzeket mozgatnak meg, és viccesen belegondoltam, hogy aki mondjuk, ha valaki kitalálta volna ezt direkte a járványt, akkor biztos ezért csináltam a Star Wars széria véget ért, és a maszkos Darth Vader hiányzott neki, és hogy minden a félvilág maszkot viseljen, itt lett ez a koronavírus járvány, hát most el lehet játszani a Darth Vadert, fel lehet venni a maszkot. A Star Wars több epizódja már nem lesz. Tehát ezért se kell elkeseredni és pánikba ejteni a fél világot. Másik vicces kiposztolás volt, hogy a kínai piacon annyira jól sikerült a denevér pörkölt, hogy azóta is a fél világ emlegeti. Iszonyú a humor, ami ilyenkor működik a Facebookon, meg hogy a csempészet, WC-papír, tehát kábítószer közé rejtették a csempészet WC-papír, szóval meg hasonlók, szóval, tehát kész. Az emberi humor érzék, de Hoff is megmondta, a humorunkat ne veszítsük el. Most minden szakember elkezdett filozófálni, mi lesz, hogy lesz, kinek éri meg, mit mondanak most a stratégák, hogy pozícionálni, hogyan kellene, próbálják sokan kihasználni a helyzetet, ugye zavarosban lehet a legjobban halászni. Akinek jó lesz, az biztos, hogy annak jó lesz. Akinek nem, aki nem él a lehetőséggel, annak meg nem. Dolgozni most is kell, home office van, digitális távoktatás, gyerekeknek tanulni kell. Lehet, akik nem veszik komolyan, azok nem tanulnak. Akiknek sajnos nincsenek meg a digitális eszközeik, azok a lehető legminimálisabb cuccokkal tudnak csak tanulni. Mert nem mindenhol van internet, nem mindenkinek vannak meg a megfelelő eszközei, nincsenek mindenhol laptopok, tabletek, 5-6 mobiltelefon, tehát
meg az okostévé, nem mindenhol elérhető, vannak szegények, van a középréteg, és vannak a gazdagabbak, ugye a gazdagabbak könnyebben átvészelik, középréteg úgy, ahogy, és a legszegényebbek meg, hát ők lesznek a legnagyobb bajban, már most is bajban vannak. Most akkor az élet, a koronavírus járvány is fog folytatódni, ez lezajlik max. 2 hónap múltán. Ez szerintem, hogy volt egy, az életemben egy hasonló időszak, nem ilyen vírus járványos, hanem ilyen furcsa 2 hónapom, március közepén kezdődött, ugye most, hogy idén a március 11-től elkezdték ezt a vészhelyzeti dolgot meghirdetni, és eltartott olyan május végéig. Tehát ahogy a történelem ismétli önmagát, ebből kiindulva, az én életemből kiindulva, most egy globálisan jelen van egy kritikus helyzet, május végéig számolom, hogy utána meg már lecsillapszik az egész. Nem vagyok egy Nostradamus, tehát az ismétlődést figyelembe véve az a mikro kis válság helyzetem, most ez a globális válság helyzetre rávetítve, így ezt tartva kiinduló pontnak, olyan május vége felé kell stabilizálódni majd a világ. Hát legyen igazam, de legyen hamarabb vége, nem. Az biztos, hogy az a pont, hogy még fog tartani, és akkor júniustól valószínűleg már beindulnak olyan folyamatok, amik már visznek a normalitás felé. Hát a törvényszerűségeket kell figyelembe véve venni, és ösztönösen cselekedni. Az ember ilyenkor akkor teszi a legjobban, amikor az ösztöneire hallgat, és vannak itt a informatikai problémáim, hogy a Microsoft nem sok mindent frissít, legalábbis, mint ott Amerikában, az informatika terén is lehet van az élet, itt vannak itt a problémák, és ott is kialakult egy gócpont New York államban, most Spanyolország a legveszélyeztetettebb, és olaszoknál már csökkenő tendenciát mutat a megbetegedések száma, és a jelenlegi helyzetben, akik szeretik az adatokat, azoknak, hogy 471 ezer, tehát 472 ezer a megfertőződöttek száma, és az áldozatok száma már eléri a több mint 19 ezeret. Kínában 81.727 a megfertőződöttek száma, és Hubei tartományban 3.169 a halálos áldozatok száma. Olaszoknál több mint 74 ezer, 7.500-nál is több halott. Amerika 69 ezernél tart, spanyoloknál 49 ezernél több és 3600-nál több haláleset. Németeknél 37 ezernél több a megfertőződések száma, Iránban 27 ezernél több és ott 2077 a halálos áldozatok száma. Franciáknál 25.600 a megfertőződések száma, 1331-en haltak meg, Svájcban 10.897, és ez 2020. március 25-i adatok, forrás a euronews.com. Tehát ezek az adatok, a változnak a számok folyamatosan, tehát lehet tippelgetni, hogy mikor fog ez véget érni, és hosszas folyamat lesz a kilábalás, akiknek üzlet, azoknak üzlet, ám sokkal többe fog kerülni visszatérni a stabil helyzetbe, mint hogy ez bárkinek is megéri anyagilag. A világ átrendeződik, úgy tűnik, hogy Kína fogja átvenni a vezető szerepet az USA után, őtőlük indult ki a baj,
Ám ők is nyújtottak segítséget, nagyon sok mindent. Köszönünk az egészségügyi dolgozóknak. Taps nekik, taps mindenkinek, taps a felgyógyultaknak, a frontvonalban lévőknek, mert megérdemlik. Köszönjük nekik, és szép napot nektek, tartsatok ki, véget fog térni, ahogy minden rossz ezen a világon. Sziasztok!